Sziasztok! Szeretettel köszöntlek a csatornámon. Március 16-a van. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. És egy fontos témáról szeretnék ma beszélni. A fűszezon lassan indul, egyre jobban. És nagyon sokan itt el szokták rontani az etetést, a füvel való etetést. Ebben szeretnék egy pár tanácsot adni, hogy érdemes elkezdeni, milyen fűvel érdemes lényegében etetni. Ha még új vagy a csatornámon, akkor tudd rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Ha még nem követed a csatornámat, akkor légy szíves, ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, és lájkold és oszd meg a barátaidnak is, hiszen ezzel is támogatod a munkámat, illetve köszönöm az eddigi tagoknak is, akik már csatlakoztak, majd későbbiekben külön ki fogom emelni a nevüket, minden új csatlakozónak, aki taggá vált, és természetesen nekik igyekszek majd külön videókkal kedveskedni. Bármi kérdésetek van, ez nektek szól, kedves tagok, nyugodtan keressetek, vagy van bármilyen téma, ami érdekel, ez bármikor privátban is tudok nektek ebbe kérdésekre válaszokat adni. Nos, tehát nézzük meg, hogy milyen füvek állnak most a rendelkezésünkre. És ugye én itt a saját kis kertemet mutatom, mert van persze arrafele nekem egy mező is, de most ebből mutatnám nektek ezt a fajta füvet. Ugye ez a fű tökéletesen adható a nyúlnak. Bármikor, ha van ilyen fű a közeletekbe, akkor nyugodtan el lehet kezdeni vele az etetést. Találunk olyan füvet is, mint a ugye gyermekláncfű. Nem sokára beindul a szezonja, már kezdett kibújni. Ha nem sok nyulad van és tudsz többet is felszedni, akkor mindenképpen érdemes. Én késsel járok, ilyenkor, vagy régebben késsel jártam, és szépen gyökerestől szedtem ki ezt a gyerekláncfüvet, megpucoltam a gyökerét, és úgy adtam a nyúlnak. Nagyon fontos, mivel újdonság a nyúl számára, tehát a szó legszorosabb értelmében szálanként kell elkezdeni az étetést. Tehát szálanként. Tehát most képzeld el, egy nagy anyanyúlnak első nap max. Ennyit adok neki. Ennyit. Egy anyanyúlnak, egy kifejlett anyanyúlnak. Akkor most ezt oszd el három fele, hogyha kisnyulakról van szó. Ha van egy fészekbe 10 darab kisnyúl, akkor ugye ez 3 kisnyúlra való, tehát háromszoros mennyiség egy komoly marék, és erre is figyeljünk, hogy ne legyen vizes, hanem egy kicsit szikkasszuk meg mindenképpen. Másik nagyon fontos dolog, amire oda kell figyelni, hogy nincsenek-e mérgező füvek azok között, vagy vannak-e rajta bogarak, mint itt is találsz rajta bogarat, de ez még nem gond, ez a bogár. De hogyha találsz rajta csigát, pucércsigát, ezt tüzetesen meg kell nézni, meg kell vizsgálni, főleg szedés vagy kaszálás után, hogy mi a helyzet. Mert a pucércsiga, mint egy korábbi videómban is beszéltem, egy igen-igen komoly ellensége a nyúlnak. És hogyha nem így szoktatod őket kicsinyével a füre, és pucércsiga van rajta, akkor egy az egybe a nyulad el fog pusztulni. Körülbelül egy ilyen, látjátok, itt van a pucércsiga, nem tudom mennyire mutatja a videó, bár ez, ja nem, ez egy giliszta, bocsánat. Itt még elég nedves a föld mi felénk. Mi úgy hívjuk ezt a növényt, hogy tyúkhúr vagy luthúr, most meg nem mondom pontosan, bocsássatok meg, ha nem jól mondom, de ez is adható a nyúlnak, főleg ha van bőségesen, szintén ugyanazokkal a feltételekkel, hogy egy icipici keveset fogjál adjál egy nap a nyúlnak, és durván egy hét alatt tudod rászoktatni őket, és még akkor is ezt is adhatod nekik. Ez milyen csonárnak is mondják mi felénk? Szelídcsonár. Látjátok? Imádni fogják a nyuszik, amikor elkezded őket etetni vele. Nagyon hasznos nekik ez a vitamin.
Én az igazság az még nem kezdem most nekik adni, mert nincs még olyan mennyiségű fű, amennyire nekem szükségem lenne, tehát még kaszálva se. Nem tudom, látjátok-e, de hát ha meg is kezdeném, még nem volt olyan meleg, hogy minden napra tudnám biztosítani. És az a rossz a fűvel való étetésnél, hogyha megkezdted, akkor ott nincs megállás. Ott neked a szezon végéig biztosítani kell a jobbnál jobb füveket. Na most itt van ez a fű. Ez ugye egy keserű laboda. Nem tudom, mi a hivatalos rendes neve, mi keserű labodának hívjuk. Ezt utálni fogja a nyulad, úgyhogy kerüld is ki. Vagy itt van például a pásztortáska. Ez viszont kiváló a nyúlnak, nagyon jó gyógyhatása van, tehát ez gyógyfű is egybe. Na most, ha jobban megnézzük, ez itt nekem lucerna is van közötte, tehát itt egy lucerna föld volt, vagy van, meglátom az idén, hogy fog sikerülni. Ez az 5. éve a lucernának. Tavaly még nagyon szépet kaszáltam, nem tudom, még próbálom megtrágyázni, és a trágyázás után, hogyha magához jön, akkor még úgy gondolom, hogy még akár elég szép kis kaszálom lesz belőle. De ha nem, az idén akkor ezt innen kiszántom, ide jön a veteményes, és ugye a lucerna helyén mindig nagyon jó a föld, és ebbe az oldalba, tehát azért van a kertem is, hogy megnézitek, a háztáji ketté választva, a másik oldalba fog átkerülni a lucerna, ezt még természetesen ősszel bevetem, és ide pedig fog jönni a veteményes. De erre is ősszántás kell, mert igen agyagos mifelénk a föld, bár próbálom egyre jobbá tenni magával a trágyával, magházfőddel és a többi. Fontos arra is odafigyelni, hogy anyáknak, ha vannak szoptatós anyák, azoknak már elkezdhetitek adni a füvet, mert nekik ez rögtön egy magasabb tejhozam eredményez, tehát több tejet fognak leadni a pici nyulaknak, de ugyanúgy adjatok mellé szénát, ugyanúgy adjatok mellé természetesen terményt, tehát azt ne hagyjátok ki, hanem inkább csak annyi, hogy kevesebb széna vagy kevesebb termény, amivel a fű kiváltsa, ugye a nyúlnak elegendő lesz ez a fű mennyiség egy idő után. Tehát durván mire rászoktatod a nyuladat a fűre, mindig azt mondom, 1 hét legalább, ezt ne felejtsd el, 1 hét. Ha nem tartod be és nem fogod szépen picinyével növelni magát a mennyiséget, akkor jönnek majd a problémák. Kokcidózist fog okozni, fososodást fog okozni, puffadást fog okozni, és elhullást fog okozni. Tehát ha ezt el akarod kerülni, akkor mindenképpen tartsd be azokat a tanácsokat, amit tanácsolok neked. Már csak azért is, mert én ezen minden végigmentem. Plusz érdekesség, bár tettem fel egy Reels videót, egy kis videót, befejeztem a tyúkketrecet is. Bár még nem 100%-os, de ott láttok a képeket feltéve nekem, ahogy készült. És ez is kész lett. Hát most ide tervezek, ugye ezeken a tyúkokon kívül még, ők fognak oda beköltözni, és az a régit szétbontom. Itt még rendet kell rakni, mert itt még bővítések, meg különböző dolgokat tervezek. Oda be fognak kerülni a tyúkok. Ami fontos, nézzétek, hogy szeretik a füvet. Oda be fognak kerülni a tyúkok, de nem csak a tyúkok, hanem majd szeretnék oda mindenféleképpen fűrjeket is beengedni. Tehát fűrjeket is fogok oda, szeretnék beengedni. Annak még ketrecet kell csinálnom. Nem tudom, látjátok-e, de zsalublokkal csináltam meg az alját, direkt, hogy és OSB lappal építettem körbe, direkt, hogy patkánymentes legyen, és természetesen le van betonozva. Maga a mérete, ez ilyen 25 tyúkra, 40 csirkére, meg 50 darab fűrre készült. Éppen ezért a méretei 5-20, tehát így hosszába, 2 méter így szélességbe.
És ha bemegyünk, akkor látjátok, hogy bár még nagyon sok tennivaló van, de ahogy látjátok, elég nagy terünk van, elég nagy helyünk van. Úgyhogy tudom javasolni ezt a méretezést. A méretet konkrétan a OSB lapokhoz igazítottam, hiszen nálunk egy OSB lap 250x125, és úgy számoltam ki, hogy minél kevesebb hulladék essen le, és minél jobban tudjak haladni a beburkolásával. Régi ablakot is beépítettem, aminek még szerencsé, hogy buktatója is van, tehát ide még szúnyogháló fog rá felkerülni. Ebbe a sarokba tervezem, tehát ettől az oszloptól eddig az oszlopig egy ilyen külön lezáró rész, tehát itt lesz egy ilyen 3,5 négyzetméteres terület, és ide akarom majd a broiler csirkéket berakni, itt fogom őket nevelni. És aztán persze, hogyha van lehetőség még egy kicsit kiengedni, futkározni, de itt, ha tyúkok megszokják a jelenlétüket, viszont el lesznek ráccsal választva, akkor van esély rá, hogy nem fogják csipdesni őket nagyon. És én olyan broiler szeretnék, ami nem csak itt bent ül, és nem bír felállni a lábáról, hanem inkább egy hónappal tovább fejlődjön, mert nagyon szeretem a csirkét, és aztán kerüljön be a fagyóba, és minél több természetes élelmiszert vegyen magához. Tehát nem táppal szeretném étetni, ez nagyon fontos. Itt még végig fogom önteni ezt a réseket betonnal. Ez mindenképpen azért, hogy még jobban megerősítsem ezt az egész hodályt, illetve megakadályozzam azt, hogy onnan akár egerek, pockok, bármi befurakodjon. Itt még a csavarokat le kell lesz vagdosni, mert hát nem mindig volt megfelelő méretű csavar kéznél, amikor csináltam. Úgyhogy ami kézbe esett, azt pótoltam. Magát a tyúkok ülőjét így megcsináltam ilyen felhajthatósra, és be lehet így akasztani. Mindjárt megmutatom. Tehát fel lehet így akasztani. Így nagyon praktikus, amikor majd oda kakálnak, akkor könnyebb lesz a takarítás. Illetve mivel itt van egy mélyedés, és ugye beton az alja, ezt vastagon fel fogom tölteni nekik fűrészporral és fodróccal, vagy ha kell akár szalmával is. Ez főleg télen nagyon fontos, hogy kellemes környezetben legyenek, mert én úgy gondolom, az állatok is megérdemlik, hogy jó környezetben tartsuk őket, és meghálálják akkor ezzel magával a tojással és a minőségi hússal. Visszatérve a fűre, még egy pár gondolat. Tehát már el lehet kezdeni, akinek nem sok nyula van, de főleg ha van anyanyula, és általában ilyenkor mindenkinek van anyanyula, kezdjétek el minél hamarabb fűvel étetni, szoktatni hozzáfele, vizsgáljátok meg a füvet, hogy nem-e csigás, mert az egy nagyon nagy veszélyforrása lehet. Vizsgáljátok meg, mérjétek fel, hogy nincs-e permetezve, tehát ne gyümölcsfák alól szedjétek ki, ahol nagy valószínűséggel, mivel ilyenkor permetezik a gyümölcsfákat, leszokták permetezni, és óvatosan vigyázzatok, mert sok pénzt megspóroltok vele, hogyha van időtök a fűre átállítani. Én sajnos amiatt nem tudom úgymond átállítani a fűre a teljes állományomat, mert egyszerűen nincs rá időm. Tehát nekem sokkal egyszerűbb és praktikusabb elővenni egy bál szénát, vagy egy zsák terményt, és avval étetni a nyulakat, mint elmenni kaszálni, mert nincs rá időm. Tehát én, hogy még dolgoznák is, kb. Még többet buknék az időhiányom miatt, amikor a nyúlnak vágnám a füvet, tehát nekem gazdaságilag nem éri meg. De az nem jelenti azt, hogy amikor itt teremez a kis rész, hogy nem szoktam őket füvel étetni. Igenis minden nap megkezdem a szoktatást, és innen minden nap egy furig füvet, amikor jó idő van, fel szoktam vinni, és etetem őket vele. És amikor csak van egy kis szabad időm, vagy ha valahova
el tudok menni, akkor hozok nekik füvet hozzászoktatva, és abból étetem. Úgyhogy hajrá, kezdjetek bele minél hamarabb, sok sikert kívánok nektek! Ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és ha van kérdésetek, akkor írjátok meg kommentben, és válaszolok rá. Sziasztok!